A rovatot a DM, a Baby Love termékek kizárólagos forgalmazója támogatta. Tejbedarát készítek már nagyobb gyerek számára, ugyanis a picurkáknak, 4-6 hónapos korúaknak még tejpépet szoktunk adni. De hogy ez a tejpép jó-e, adjuk-e, ne adjuk, hiszen tejet tartalmaz, mármint a neve szerint, ez Barca Zsuzsanna dietetikussal beszélem meg. Ez tényleg tejből készül, tehéntejből a tejpép? Igen, valóban a tejpépek tehéntej alapú készítmények, azonban egyáltalán nem kell megijedni ettől az elnevezéstől, ugyanis a tehéntejet olyan kémiai eljárásoknak vetik alá, amivel az összetételét úgy változtatják meg, hogy a lehető legjobban hasonlít az anyatejhez. Tehát az anyatej és a tehéntej között óriási különbségek vannak. Persze, hogyha valaki ránéz egy tejre, ugye ezt nem látja, de akár fehérje tartalmában is, például a tehéntej kb. 2,5-szer annyi fehérjét tartalmaz, mint az anyatej, tehát a kicsik szervezetét ez megterhelni, ez a nagyon sok fehérje. Tehát ez nem igazi tehéntejből készült, hanem úgynevezett babatej, tehát ezt most már a köztudatban is talán benne van, hogy babatej. Tehát én hagyományos búzadarát készítek most, és majd összehasonlítjuk a tejpéppel, jó? Rendben. Mennyiben van más íze? Ezek különböző tejpépek, van gyümölcsös, banános, de találtam egy olyat is, hogy probiotikus tejsav baktérium kultúrával. Ez úgy tudom, hogy nagyon fontos az immunrendszer erősítése szempontjából. Nem régen vezették be a forgalomba. Igazából nagyon jók ezek a probiotikus készítmények, ugyanis olyan anyagokat tartalmaznak, amelyek a bélbaktériumok számára nagyon hasznosak. A bélbaktériumoknak ez végül is táplálékot jelent, ez a probiotikum, és az immunrendszerét a kicsinek ezáltal nagyon nagy mértékben képes erősíteni, és akár olyan betegségeket is legyőz, amiket más esetben elkapna és megbetegedne tőlük. Amíg a hagyományos tejbedarak kihűl, addig elkészítem a tejpépet, utána pedig összehasonlítjuk, hogy melyik milyen ízű. És miért fontos a tejpép a gabona miatt? Másrészt pedig vitaminokat is tartalmaz. Egyrészt teljes értékű gabonát tartalmaz, tehát rosttartalma is rendkívül magas. A rostoknak 2 fontos fajtája van. A vízben nem oldódó rostok igazából a kisgyerek székletét lágyítják, tehát megakadályozzák azt, hogy székletkedésben szenvedjen. A vízben oldódó rostok viszont elhúzódóvá teszik a cukroknak a felszívódását, tehát nem fog megéhezni a kisbaba. Ezért is alaptalan az anyukák félelme a tekintetben, hogy ezek a tejpépek gyors hízást eredményeznek a kicsiknél, és esetleg már kiskorban súlytöbblettel fognak rendelkezni, ami akár a későbbiekben is egy túlsúlyos felnőtthöz vezethet, tehát emiatt egyáltalán nem kell aggódniuk. Valamint így van, ahogy mondtad, hogy ezek a tejpépek vasat, jódot és különböző vitaminokat, ásványanyagokat is tartalmaznak, valamint a gabona B-vitamin tartalmát is megőrzik. Tehát igazából teljes mértékben egy komplett étkezésnek is megfelelőek egy ilyen adag étel. És elkészült a tejpép is, akkor most következik a nagy összehasonlítósdi. Tehát itt van a hagyományos búzadara, ezt persze nem adhatjuk ugye rendes tejjel, csak egy éves kor így van, nem szabad. Úgyhogy ez kicsit nagyobbaknak, kapsz egy kanalat. Köszönöm. És te is megkóstolod mind a kettőt, meg én is, és utána összehasonlítjuk, hogy melyik a finom. Na vajon? Hát mondjuk ezt ismerem. Mondd összelettem. Nagyon finom. Mézzel pláne. És akkor nekem nagyon ízlik. Igen. Akkor lehet, szerintem az jobb lesz. Nem csak 3 éves korig lehet ilyet tenni. Nem rossz. Egészen finom. Úgyhogy 6 hónapos kortól bevezethetjük. Ez is jó, igazából ez ízesített változat. Igen, nagyon finom mind a kettő. Tehát 1 éves kortól búzadara, 6 hónapos kortól tejpép. Semmit ne vigyünk túlzásba, de ne féljünk, ezek hasznosak, és beépülnek a szervezetbe, gabona van bennük, nem igazi tehéntej, hanem módosított tehéntej és vitaminok.